Sziasztok, Kata vagyok, ő itt Boldi, és ma megtanítjuk leülni. Amire ehhez a tanításhoz szükségünk van, a sok finom jutalomfalat és egy klikker. Jutalomfalatot arra használjuk, hogy a kiskutyánknak az orrát azzal meg tudjuk vezetni, és különböző formációkat tudunk rajzolni vele, így például az ülő helyzetbe is be tudjuk igazítani. Hátrafelé mozdítjuk a kutya fejét, ahogy emeli hátra a kis fejét, kényelmetlen lesz neki a pozíció, és ez készíti arra, hogy letegye a fenekét a földre. A klikkert arra használom, hogy megjelöljem a kutyának azt a pillanatot, amikor jól csinált valamit, akkor nyomom meg a klikket. Ehhez az kell, hogy a kutya ismerje már, hogy a hang után mindig egy jutalomfalat következik. Ha jutalomfalattal a kézben már stabilan megy a feladat, akkor elkezdek arra dolgozni, hogy anélkül is megcsinálja a kiskutyám. Boldi! Ehhez először úgy csinálom, mintha a kezemben lenne a jutalomfalat. És ha már így is ügyesen csinálja, akkor egyre kisebb kézjelekkel kezdek dolgozni. Fokozatosan csökkentem a mozdulatot, és átalakítom egy kézjellé. Vezényszót úgy kötök a feladathoz, először akkor mondom, amikor a kutya már csinálja, mert felvette az adott pozíciót. Boldi! Ül. Így tanítom meg neki, hogy mi is maga az ülés, majd fokozatosan egyre előbb mondom. Ül. A gyakorlást mindig nagy játékkal és extra adag jutalomfalattal zárjuk. Yeah!